Mondhatjuk, hogy igencsak nehéz időszakot él az Audi Eto KC, hiszen bár a Bajnokok Ligája egyelőre véget ért, de a bajnokság nagyon is pörög. Gábor, hogy bírjátok ezt, hiszen tényleg azt gondolhattuk, hogy talán lesz egy kis szusszanás, de hát nem folyamatosan játsszátok a meccseket? Hát szusszanás, illetve sok minden van, de szusszanás az nincs valóban, hiszen most az Érdel a hét közepén játszottunk, és szombaton pedig Dunajváros, tehát egyáltalán nincs megállás, befejeztük a Bajnokok Ligáját a múlt héten. És a változások kedvéért jövő héttől pedig válogatott hét van, és ugye itt az Etóban az a jellemző, hogy konkrétan mindenki válogatott. Két játékos marad, a Görbic Anita, aki egyébként ugye befejezte, és az Anya Althaus, de nem sírunk, meg nem nyavajgunk, ez van, bírni kell, azért vagyunk, meg azért vagyunk ilyen mentalitással itt Győrbe, hogy bírjuk. Vannak valóban nem könnyű helyzetek, de én azt gondolom, nagyon sok csapat küzd ilyen problémával. Ilyenkor, amikor ennyire sűrűn jönnek a mérkőzések, ilyenkor lejöttök a pályáról, és azonnal már a következőre koncentráltok, vagy hogy néz ilyenkor ki a felkészülésetek, a napirendetek? A lejövetelkor a rehabilitáció, a regeneráció, ez lesz a fő fókusz. Pénteken lesz egy Üboli közös edzés, és szombaton a Dunajváros, aki egy nagyon komoly csapat, ne felejtsük el, idegenben játszunk ráadásul náluk. Negyedik helyen vannak a magyar bajnokságban, egy nagyon komoly, és a jövő héten pedig a válogatott. Utána pedig hát a Magyar Kupa is folytatódik, a Bajnokok Ligája, a Budućnost ellen. De hát ezért dolgoztunk egész évbe, erre készültünk, úgyhogy nagyon-nagyon várjuk azt, hogy remélhetőleg mindenki egészségesen tud neki vágni és tér vissza a különféle helyszínekről. Valóban Dunaújvárossal játszotok majd szombaton. Ez azért mindig egy rangadó a helyezésektől függetlenül, talán lehet ezt mondani. Mire számítotok szombaton? Mindenképpen, hiszen két évvel ezelőtt egy olyan mérkőzést játszottunk ott, ami nagyon-nagyon-nagyon szoros volt. A Dunafer-Győr mérkőzések valóban mindig rangadók. Most ugye talán egy picivel gyengébbek, mint évekkel ezelőtt, amikor a bajnoki cím sorsába is bele tudtak szólni, de ennek valóban mindig nagyon nagy rangja van. Ennek megfelelően is készülünk. Én azt gondolom, hogy úgy megyünk oda, hogy nem lehet kérdés, hogy nyerni fogunk.